takarítós vlog roli módra, ez pedig itt a szekrény teteje. A fennkollok állapota, amit ezentúl klímának fogok hívni, szóval a mai takarítás során egyértelműen klímatisztítást fogunk látni. Első körben lekerültek a szűrők és kilettek tisztítva, majd az előlapi burkolat eltávolítása után ez a hab következett. Ez fog nekünk fertőtleníteni és tisztítani a megfelelő hatóidő után. Pixivel kivártuk, hogy ez csak úgy elillanjon, majd jöhetett a következő folyadék. Nem biztos, hogy jól emlékszem, de azt hiszem ezzel a hőcserélőig jutottunk. A következő lépés pedig ez a zseniális mosózsák volt. Hát nem volt hülye, aki ezt kitalálta, ezzel a csővel vezette el egyébként a koszos vizet a vödörig. Szóval a konkrét átmosás most következik, amire nem csak én csodálkoztam rá. És a folyamat kb. Ennyi, a vízbepermetezés után olyan lett, mint újkorában. A száradás után minden visszakerült a helyére és jöhetett az ellenőrzés, a biztonság kedvéért pedig a szellőztetőrendszer, elszívó és befúvó szelepe is takarítva lettek. Innen még 7 gép következett, szóval ez egy egész napos projekt volt.